Zsanett vagyok, 32 éves, 800 méteres futó voltam, nagyon fontos volt a sport az életemben. 15 évesen fogalmazásgátlót kezdtem el szedni. Annak ellenére, hogy nem tudtam azt, hogy Leiden-kórral születtem, Leiden mutációm volt. 19 évesen stroke sérülést kaptam, jobb nyaki főütőér elzáródást és mélyvénás lábtrombózist. A stroke-ot megelőző napon nagyon kemény edzésem volt, nagyon erősen készültünk egy hétvégi, pont akkori hétvégi versenyre. Aznap este hajnalban kaptam az első stroke sérülésemet, aminek következtében kórházba szállítottak. Este lebénultam a stroke-ot követően, és ezek után nagyon hosszú ide, kb. 3 hónapon keresztül rehabilitáción vettem részt. Nem emlékszem semmire, hogy miért kellett nekem mozognom, miért kellett gyógytornászhoz járnom, miért kellett logopédushoz járnom, pszichológushoz járnom. Nem tudtam azt, hogy béna voltam, ezt nem fogtam fel. Körülbelül 1 év után tudatosult bennem az, hogy soha többet nem fogok versenyezni, és soha többet nem mehetek vissza az atlétikai pályára. Stroke sérülés után rögtön el kellett kezdenem a véralvadásgátló tablettát szedni, és már rögtön mondták az orvosok, hogy nekem ezt életem végéig kell szednem, főleg amikor kiderült az, hogy Leiden-kóros vagyok, akkor ezt meg is erősítették a hematológiai intézetben. A véralvadásgátló tabletta szedése az INR mérőszinthez kötődik, amit az INR-emet ugye minden hónapban egyszer elkezdték mérni, amikor beállt már az INR szintem. És egyszer Angliában 20 évesen találkoztam ezzel az INR szint mérőgéppel, majd 6 évre rá a stroke-om után kértem meg a szüleimet, hogy járjunk utána, hogy talán Magyarországon is lehet kapni ezt az INR mérőgépet, ami ugye új begyből veszi a vért az emberből, és úgy méri le az INR szintjét. És a stroke-om után 6 évre kaptam meg ezt az INR szintet mérőgépet a szüleim támogatásával, ami nagyon drága volt, és a belevaló testjog is nagyon drága, aminek a beszerzése mai nap is nagyon nagy gondot okoz számomra is, és a többi embernek is, akiket ismerek. Leiden mutáció az 5-ös véralvadási faktorban bekövetkezett hiba, mely öröklődik. A mutáció következtében eltolódik az egyensúly a vérzékenység és a vér alvadékonysága között a véralvadás irányába. Emiatt a betegek vére fokozottan hajlamos trombózis képződésre. A trombózis legtöbbször már fiatalkorban jelentkezik. A Leiden mutáció Magyarországon 5-6%-os gyakorisággal fordul elő, viszont a mélyvénás trombózisok hátterében 20-30%-ben ez a kóros gén áll. A megbetegedés egyenlő arányban érinti a férfiakat és a nőket is, tehát mind apai, mind anyai ágról örökölhetjük a kóros gént. Ha csak az egyik oldalágról örököljük, akkor 8-szoros, ha mindkét ágról, akkor viszont 80-szoros kockázatot hordozunk trombózis kifejlődésére az átlag népességhez képest. Ezt a kockázatot megsokszorozza, ha a Leiden mutáció mellett még egyéb hajlamosító tényező is fennáll. Például a női hormonok fokozzák a vér alvadékonyságát. Emiatt azok a nők, akik orális fogamzásgátló tablettát szednek, 4-szer gyakrabban szenvednek trombózisban azokhoz képest, akik ezt a gyógyszert nem szedik. Az egyik szülői ágról örökletesen Leiden mutációt hordozók, ha fogamzásgátló tablettát is szednek, akkor a trombózis rizikó 30-szorosára növekszik. Magyarországon feltaláltak egy új INR mérőgépet, ami sokkal olcsóbb, sok tehertől szabadulnék meg én is, és az ismerőseim is, akik mérik az INR szintüket, hogyha a házi orvosnál lenne ez az INR mérőgép. A magyar lakosság körülbelül 10%-át kezelik alvadásgátlóval. Szinte minden családban van olyan beteg, akinek vérhígítót kell szednie. A betegek 50-60%-a bizonyítottan nem megfelelő dózisban kapja a gyógyszert, elsősorban a laboratóriumi INR ellenőrzés hiánya és rendszertelensége miatt. Ne higgye, hogy baj csak mindig mással történhet. Ellenőriztesse rendszeresen az INR értékét. Az ön háziorvosának már van Coages véralvadásmérő készüléke?